Sziasztok! A mai vlogot hagy kezdjem egy kérdéssel. Szerintetek ez micsoda? Mondjuk, akinek van kisbabája, vagy volt gyereke valaha az életében, akkor és használt ilyen eszközt, akkor az már tudja, hogy miről is van szó. Hát most gyerekek, a lényeg az, hogy ez a kütyű a frász hozza az emberre hajnali 2-kor. Ez történt most ugyanis előző este. Tulajdonképpen ez nem más, mint egy baba monitor, ami figyeli a gyereket, hogyha sír, akkor hallod. Tehát igazából olyan, mint egy mobiltelefon. Na most ehhez a kutyához tartozik egy ilyen egérpadszerűség valami, ami a légzését is figyeli a gyermeknek. Na most ezt a légzésfigyelőt, ezt a kis ágyának a matraca alá kell szakszerűen behelyezni, hogy patentül működjön, amit meg is csináltam. Na most Sophie körülbelül már több mint egy éve mióta megszületett használja, illetve mi használjuk ezt a légzésfigyelő kütyüt, és most fordult velünk elő, tegnap este először, hogy beriasztott, úgymond. Mikor a babának megáll a légzése, akkor ez ugyebár elkezd pittyegni, meg ilyen hangos vészjelzéseket ad, és ezért ráhozza az emberre a frász, illetve a kisbabára is, hogy ébredjen fel és vegye el levegőt. Úgyhogy ezekkel a kütyükkel óvatosan kell bánni, mert hogyha a kisbaba behúzódik az ágynak az egyik sarkába, akkor az nem igazán tud jól működni. Szóval ezt csak igazából bevezetésképpen akartam nektek gyorsan elmondani, hogy ez történt velünk hajnal 2-kor, úgyhogy jól indult a napunk. Viszont az a napunk nagyon jól indult, legalábbis az enyém. Többek között azért is, mert most voltunk a bölcsödébe, ugyanis Sophie úgy néz ki, hogy bölcsödés lesz. Hamarosan, igaz, hogy csak egy rövid ideig, de azért nem árt neki a társaság, szóval egyébként is szereti a gyerekeket nagyon. Ami még jött ma a postán, nem tudom, hogy emlékeztek-e rá, de gyorsan megmutatom. Emlékeztek-e a Jobby Gorilla podomra? Gondolom biztos emlékeztek, nem kell nagyon sokat mesélnem róla. Ez a dolog volt felelős azért, hogy egy párszor elborult a kamera. És az az igazság, hogy nagyon-nagyon megharugottam a Jobbyra. De ahogy telt így az idő, úgy egyre jobban elkezdett hiányozni, és ezért úgy gondoltam, hogy épp ide időszerű lenne venni egy másikat. De nem ugyanilyet vettem, mint amit az előbb láttatok, hanem kinéztem magamnak a Jobbynak a legjobb gorillapodját, a legütősebbet, a legstrapabíróbbat, amit most hozott a postás, úgyhogy gyertek is bontsuk ki! Szóval annyit tudni kell, hogy ez a cucc egy használt cucc. Most nem minden esetben célszerű vadonatújonnal megvenni dolgokat. Én nem vagyok annyira ezeknek a híve. Persze vannak olyan elektronikai cuccok, vagy bármilyen cucc, amit újonnan vesz az ember. Gondolok itt egy alsógatyára, nyilván azt nem veszi meg használtan az ember. Tehát csak annyit szeretnék mondani, hogy nem feltétlenül muszáj mindjárt rohanni a boltba és megvenni az új dolgokat újonnan, hanem meg lehet kapni azokat a dolgokat használtan is, nagyon jó állapotban, hiszen ugyanazt tudják, mint a vadonatúj. Hello Tomi, ciao! Mi a helyzet? Mit iszol? Semmi alkohol? Nem. Mi van veled? Hétvége van. Fáradt vagyok, pedig én fáradt. Mondjuk már a nézőknek, hogy miben fáradtál ezt. Kérlek szépen a... Party, siófokon voltál? Nem.
én ezt a palántákat pótolom, amik kirohadtak ennek az aszálykának köszönhetően, ami a mai világban napra egyobról súlyt. Mikor tudjuk megnézni a palánta ültetvényére? Elég régen láttuk, azt mondom, hogy tavaly. Vagy nem tavaly. Jövő héten összehozunk, jó? Oké. Okay. Menjünk Eperföldet, Eperpalántát látogatni. Hát, de ez nem az éve, hogy összehozunk. Minden évben megrendezésre kerül nálunk Makón a Hagyma Fesztivál, mert ugye tudjátok, hogy Makó a hagymáról is híres. Igen, meg Demkó Tomiről is természetesen. Szóval ez egy három, illetve nem is, négy napos, jó, maradjunk inkább a három napos fesztivál, idézőjelben fesztivál. Ilyenkor mindenki kiszabadul egy kicsit, hála Istennek jó is az idő, a mai nap kezdődik pont ez a fesztivál, ahol igazából mindenki megtalálja magának való programokat, elfoglaltságot, lehet inni, enni. Tudjátok, ez a szokásos dolog, amit lehet csinálni egy ilyen fesztiválon. Mi most épp kilátogattunk ide erre a fesztiválra, és megnézzük, hogy mi az idei felhozata. De előtte iszok egy gyors egy kávét. Olyan rég ittunk már kávét, hogy valami eszméletlen. Egészségedre! A sok sétálásban nagyon megéheztem, úgyhogy ezzel zárom is a mai vlogot. Köszönöm, hogy itt voltatok, köszönöm, hogy velem tartottatok a mai alkalommal is. Találkozunk a következő videóban. Sziasztok! Bármit aláírok, cuki kutyádok van. Megfogod a kamerát? Úgy, hogy benne legyek. Fogod, mert nehéz. Úgy jó.